Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, itt vagyunk megint. Múlt héten sikerült megdöntenünk a legjobb utcai autók körét, ugye egy Porsche-val, amit Csabi kifilézett, és még azt mondta, hogy bőven marad benne, de így is elég jót mentünk. Most van itt egy olyan autó, amelyikkel másodikra fogunk menni, a Toyota Yaris GRMN. Nagyon komplikált neve van. Másodikra? Hol? Másodikra, mert először az MR2, tehát a második autónak fogunk menni. Amivel viszont bízom benne, hogy az egyik legjobb kétkerekes vagy a kis autók közé oda tudunk csapkodni, hiszen egy nagyon-nagyon jó autó. Ő mondta egyébként, amikor a garázsban tesztelte, de teljesen mindegy. Viszont először az MR2-vel fogunk kezdeni, amiről... János? Nem, amiről... Neki van személyes... Van személyes élmény? Igen, annó 90-es években ugye ez az egyik ilyen nagyon meghatározó, úgymond sportautó volt, nem az igazi kőkemény, mint a Supra, meg az NSX, meg az ilyesmi, de egy kategóriával lejjebb a relatíve elérhetőbb álomautók, ugye, és még 92-ben a bátyámnak volt is egy ilyenje, amivel először a megautóztatott idézőjelben, és hát az óriási élményként mikor ért belvárosába, 150 körül gurultunk, de lehet, hogy én emlékszem rosszul egyébként. Biztos, hogy akkor csak a tempó tűnt nagynak, mert még fiatal voltál. Még fiatal voltam, és rosszul láttam a számokat is. Na mindegy, szóval gyerekkorom egyik ikonikus autója, de szerintem Jani is osztja ezt. És középmotor, hátsó kerékhajtás, targa, tehát mondjuk az sokat jelen esetben nem számít, de van, és még a mai napig szerintem egy vállalható forma. Lóerő és motor, már nem biztos, hogy tudja mindenki. 2 literes szívómotor, 16 szelepes, ugye akkor tájt az azért nagy dolog volt. 156 lóerős volt gyárilag már a 90-es évek elején. Úgyhogy szerintem az egy teljesen jó érték, legalábbis akkor tájt az volt. Ez az autó még nem nehéz, mert most nem tudom a katalógus adatot, de így érzésre olyan 1 tonna körül van, egy picivel talán fölötte, tehát szerintem ez még akár jó is lehet. Később volt belőle erősebb, meg turbós, meg ilyesmi, de ez még úgymond az eredeti 2 literes szívómotoros verzió. Gondolhatom ellenfélnek a nem olyan régen, hát pár hónapja leforgatott Hatchit. Ugye az 131 volt, ha jól emlékszem, lóerőben, meg nyilván kisebb motor, mert ha jól emlékszem az 1.6, de hogy lehet-e az ellenfél, vagy mibe gondolkozzak? Szerintem csak azért nem, mert a Hatchin nagyon komoly gumi volt, ez meg egy teljesen széria autó. Nem is sportgumi. Nem is sportgumi, tehát ugye ez azért egy ilyen utcán használható, az meg ugye nem az volt. Igen. Meg a szénél volt keményítve, ez most egy széria MR2, tehát valaha ez a kocsi ezt tudta, amit most megyünk vele. Akkor majd keresgélni kell a target gyakorlatilag ez volt a Toyotának az MX-5-je. Én nem is értem, hogy ebből volt még egy ezutáni generáció is, meg volt egy ezelőtt is egy a szögletes, hogy miért eresztették el, mert ugyanúgy az MX-5 egy mai napig egy siker, és imádják az emberek, ezeket is imádták az emberek, de valamiért a Toyota az egyszer csak úgy utána döntött, lévő hogy... MR2 generáció az annyira azért nem jött be, mondjuk csúnya is volt, hogy hát igen, de az is egy jó vezetési élményt adó valami. A mai napig ilyen hát de miért a Szelikát azokkal megyegetnek. Szelikát is elengedték, amiből azért voltak iszonyat jó autók. Játsszuk le, és nézzük meg egyáltalán kinek tudunk ellenfelet állítani vele. Jánosom? Mehető, ha úgyis van személyes. Mutasd meg a személyes tapasztalatodat. A 150 ért belvárosába. Nagyon megmaradt. Az ESP-t kapcsolt ki. Aha, azt ki. Egyébként akkor nem én vezettem, hanem a bátyám. Igen, ezt tisztázzuk. Mielőtt még a én ilyet sose tennék. Hozzászólás cunami elérkezik. Hozzászólás cunami? Igen. Egy jó S2000, nem esélyes, 54-20. Sima régi MX-5-öket nézegessél. Jó, van jó, mindjárt odaérek, nyugodjál megfele. MX-5 1.5 ND, az 51006. 1.5, csak szólok. Igen, MX-5 2.0, 51 171. És igen. Hát itt már ugye előkerül egy Ibiza 1.0 Turbo FR, 51764. Igen, meg GT86, 51, 893. Nem haragudnék egyébként, hogyha a GT86-ot meggyalázná. Hát nem nagyon van esélyük rá, de... Ja, a kipufogó nem széria rajta egyedül, azért van ilyen furcsa hangja. Kicsit egyébként ilyen gázrezsó hangja van, de majd meglátjuk fordulaton milyen.
Szóval tényleg azért, hogyha GT86-nak megmutatná, az jó lenne. Vagy legalább a piros autónak. Az talán piros autó fogható. Igen, 52-900, ha jól emlékszem, a piros autó? Hát egyrészt a rajtnak nagyon jó kéne sikerülnie, mert minden ott van, ahol kell lennie. Hát a jótól elég messze volt a rajt. Hát, igen. Elég sokáig voltunk ott hangon. Igen, hát túl jó időt nem várhatunk a mozgásából ítélve. Nagyon kíváncsi vagyok. Egyébként nagyon sokan kérték ezt az autót, és nagyon régóta vártam rá, és tök jó, hogy valaki így hozta. Mert azért ezeket már megszerezni Nekem is lehetetlenség. Gyerekkorom egyik álma volt egy ilyen autó. Hát nem Azóta csodálom, egy igen, mert kicsit ez nagyon a mi fiatalságunk tényleg. Azóta már kicsit vezettem mást is, aztán lettek új álmok, de tényleg szerintem a mai napig egy jó formájú kocsi. Abszolút, nem elavult. Tehát 90-es évek elejéről beszélgetünk, és nem elavult a forma. Cserébe megúszott. Az nagyon vicces, hogy látszik, hogy küszköd a lóerővel, viszont könnyű. Igen. 52, 537. Akkor a piros autó. A piros autó kapott egy felet. Megvan az. Egyébként így konkrétan 2 hellyel van a piros autó előtt, még egy Mazda 6 dízelt, egy Opel Insignia 1.6-ot. Mennyi volt? 637? Igen, akkor a Civic 1.0 turbo mögött van egyébként pont. Figyelj! Cadillac CTS. Hol a Lajos? 3.2-es CTS. 3.2-es V6 CTS. Tök jó. Figyelj, én egy 51-re számítanék. Driftelget, vagy mit csinál? Nem, hanem ilyen nosztalgia kört jön. Nosztalgia kört jön. Mert ráírunk. Igen. Ki hűtötte neked barátkozósba? Aha. És nekem jön. Azért a rajtprogram az ott maradt. Igen. Hát itt kuplung problémák vannak. Ja. Úgyhogy azért is gondoltam, gurulok egy kicsit még. A kocsi is. Az nem baj. Úgyhogy, ja. Menjek is? Igazából túl sok információt nem tudok átadni. 52 fél, tehát azért piros autó kapott egy felet. Igen, és azért a kuplung miatt ennél bőven lehetne azért jobban. Ja, Tehát aztán utána én nem is váltottam 3-ast. Ja. Tehát szerintem azért ott a 2-es végig forog, de úgy nem volt szívem nagyon ütni. Az egyensúlya nagyon jó az autónak, tehát tényleg ezt egy kicsit lehetne faragni, és akkor egy szenzációs kis gép lenne. Tök jól nézett ki, hogy mentél, mert az látszott rajta, hogy könnyed. Nekem azt tetszett Könnyed, nagyon. az autó könnyed, sajnos motorerő az viszonylag limitált, Hát igen. úgyhogy az érződik. Annyira vicces, ez a régi Toyotákban Economy. Igen, Melyik lámpa ég? volt egy ismerősöm, apukája, akinek akkor tájt valamilyen Toyotájuk volt, és csak úgy vezetett, csak úgy utazhattak bárhol, hogyha világít az ekolámpa. Nem világít az ekolámpa, akkor baj Az van, nem jó. az nem jó, akkor azonnal elvette a gáz, bármennyi, bárhol, bármilyen helyzetben, csak hogy világítson az Economy. Azt képzeld el, hogy egy GT86-nál csak 7 tizeddel lassabb. Az simán benne van. El lehetne vele indulni, meg egy Ha meg lenne a kuplung, akkor megfognánk fel a GT86-ot. igen, meg egy icipicit fickósabb lenne ott az egyenesben, mert sajnos ott azért nagyon elfogy. Mondom, 3-as nem is kapcsoltam, de az egyensúlya szenzációs az autónak. Ez a középmotoros építés, és még mindig jó a stabilitása. Egy rendes gumi, rendes kuplung és egy pici motorerővel ez az autóink mindig. Tehát Hát pont ahogy mondtátok, ez a Toyota MX-5-je. Tehát gyakorlatilag elmondtad, hogy ez ugyanolyan jó játékszer tudna lenni. Szerintem simán, tehát ebből klasszikusan ugyanúgy lehetne egy ilyen 2-3 milliós játékautót csinálni. Az a bajom, hogy Janinál azt hallottam, hogy már másodikba is csúszott alatta a kuplung, tehát... Az érdekes, hogy te is megcsúsztál, meg ő is, tehát valószínűleg Igen. egyébként akkor a bal hátsó kerék az nem acélos. Könnyen lehet, arra nem számítottam, mert másra azért jobban És ő tapadt, ugyanúgy csúszott meg, és ahol te. ott nagyon bebicsaklott nekem, tehát ez is lassú volt. 52, 384. Egy picit tudott még hozni rajtad egy 2 tizedet, 384, az i3 Rex elé fog menni. Figyelj, 1 tizeddel lassabb, mint egy 208 GTI, meg egy 1.4 TSI Toledónál. 1 literes turbós Honda Civicet megver, Mondeo Titanium. Figyelj, a GT86 ment 893. Tehát az majdnem 51.9, ez meg ezzel 52.3. egy picit gatyába Ha csak a ráznánk az kuplung meg autót, lenne, igen, megfognánk. meg egy kicsit acélosabb gumik,
Nem a Kumho. Előjött belőle a fiatalsága, hallod? Kár, hogy előjött, de... David. Bácsi! Fekete targatetős. Apuka, jöjjön már! Szeretnék óvni. Te észrevetted, hogy rendőrautó ott áll szembe? Nem. A bódé mögötti rendőrök nézik a forgatást. Nem mondod. Egy Skoda Octavia ott áll szembe. És trafitaxoztak? Elvetted rögtön? Igen. A parazsa. Amúgy nem, hát tudod, rendőrt látsz, nem veszük el. Mert már késő. Meg eleve úgy megyünk, hogy nem számít. 52-3, tehát egy picit még tudtál faragni, egy 2 tizedet. Azt beszéltük, hogy ha lenne kuplung, akkor azért az 51-9-es GT86. Ez egy nagyon jó egyensúlyú autó, nekem is ez az egyetlen, ami eszembe jutott. Ha pici csúszásban van, egy visszalépsz a gázra, és annyira szépen elkezd fordulni, ehhez kéne nyúlni, meg tehát ez a kocsi az félelmetes. Aha, tehát ebből nagyon jó autót ki lehet hozni. Kicsit több tapadás. Igen. Ez unalmas. Nem uncsi. Küldjük el, vagy mire? Nem tudom, valami más mondja. Szóval ebben van fantázia. Tökre örülök, hogy nem ment csodát, meg nem csoda állapotú az autó, és mindketten boldogok vagytok. És tök átlagos gumival, tehát hogy erre aztán nem lehet megmondani, hogy... Hát ez a... Sőt, azt beszéltük, hogy mindketten itt csúsztatok meg, tehát a bal hátsó valószínűleg az arrébb van. Igen, azt akartam mondani, hogy a jobb kanyaroknál azért úszik jobban a seggel, mint a bal kanyaroknál, de hát... Én ezt mondtam, hogy egy pici gumi, kuplung, meg esetleg a motort egy picit így megpofozgatni, hogy frissebb legyen, és szenzációs játékautó. Abszolút. Térjünk át arra, amit szintén a nézők nagyon szerettek volna, és azt a te véleményed szerint, meg egyébként a magyar sajtó véleménye szerint a jelenlegi egyik legjobb játszós autó, a Toyotánál legjobb. Egy szűk, kanyargós pálya, tehát ide. Szeretném elmesélni, hogy voltunk a Pistával egy Toyota rendezvényen, amiről egy kiváló Speedzone videó született is. Ha ide az i betűre, akkor meg tudjátok nézni ezt az adást. Nagyon kellemetlen, például, és előre elnézést kérek János minden egyes megnyilvánulásaira a rendezvények kapcsolatban. Én meg a Pistáért kiderülhet például, hogy Pista hogy reagál arra, ha nem a szabályok szerint történnek a dolgok. Tehát mi olyan jól szórakoztunk a Box utcában, miközben a szitok szavak ne továbbját végignyomta. Tehát visszatérve egy Toyota rendezvény volt, egy lebutított ilyen szerikákkal lehetett. Megy el a rendőrség. Megy el a rendőrség. Sokkoltad. Igen. Tehát szerikákkal is lehetett menni, de azt találták ki, hogy az a csúcsprogram, hogy a Szlovákia ringen, tehát mondjuk ezt is ki, ahol csak egyenesbe, így oda-vissza mehetünk a GRM-en, nem mekkora nagy buli. Tehát pont nem egyenesbe való ez a kocsi. 1.8-as egyébként a régi TS-nek van a motorja kompresszorral, kicsit megtámogatva. Úgyhogy így egy 200... Csöndesen egy ilyen... Egy 210 lóerő bujkában, ami fontosan van benne sper, van alatta komoly futó. És rendes sper van, mechanikus? Mert az i30N óta, performance csomag meg nem. Itt azért vannak ilyen félreértések, hogy mit nevezünk spernek. Ide, i betű, és megnézhetitek, hogy mit nevezünk spernek, Pista elmagyarázza. És ami fontos info, hogy ugye pont ezzel az autóval voltunk a Szlovákia ringen, nagyon nem bírta a gumia azt, hogy itt ugye 200-ról féktáv visszafordul szűk kanyar, emiatt a gumit is cseréltek most a kedvünkért, meg fékbetétet is cseréltek, tehát most ez a kocsi úgy jött el hozzánk, hogy ahogy a Toyota gondolja, hogy ennek az autónak ilyen állapotban szeretem, mikor egy cég komolyan veszi, mint a Hyundai, akik kijárkáltak ide az egész felső vezetés, mikor az erőttel mentetek. Tök jó! Te gondolom nem láttál még ilyen autót, tehát feleslegesen kérdezlek. Az nem ér, hogy most hátra néztél, tehát az nem számít látásnak. Van rajta hátsó szárny, nagyon sokat fog számítani. Tényleg nem mentem még ilyennel, úgy szerintem egyébként majdnem ugyanaz, úgy, hogy már mentem ugye vele, ami ha emlékszel rá, volt egy Corsa Nürburgring Edition, mutogathatsz megint oda. I betű, Corsa Nürburgring 2012-ben, olyan rég volt, hogy még fiatalok. De azzal szerettünk menni. Az kemény volt. Kemény volt. Futóművileg. Igen. Szerintem ez egy picit puhább, de lehet, hogy jobb is így. És mivel én már mentem ezzel, én azt gondolom, hogy te is nagyon sorsoljunk. Menjél te először? Én megyek először, és melegíts be. Ilyen se volt még, tehát nesze neked kőpapírról, hát miután most ajánlottuk a videót, ami arról szól, hogy a szlovákia ringen köröngeztem. Jó, mondjuk ebben van igazság. Jó, menjél akkor, menjél. És addig nézegessük meg mi az ellenfeleket. Akkor ugye OPC Nürburgring Edition az adja magát. Első körben az biztosan adja magát, igen. Mit keresek? A Nürburgring OPC-t. 49.422. Aha. De mondjuk egy 49.131-ben már egy Alfa 4C-t lehetne megpofozni. Például. Vagy 48.890-nel már egy i30-en 275 lovat. Hát én akkor a kettő közé lőném. Azért az OPC-nél akkor egy picit az talán jobb lesz, legyen már gyorsabb, túl kemény volt, nagyon rég volt, már tényleg hát sok éve. Nagyon. Hát fél 12-ben. Őrület. Szerencsé, hogy nem öregszünk. Na mindegy. Ugyanilyen jól nézték ki, most visszanézték, úgyhogy sajnos látszik, hogy fiatalabbak vagyunk. Igen.
Meg például óriási különbség, mert állunk mindannyian, tehát hogy Ebben nem menjünk bele. ebben. Szóval én azt gondolom, hogy az OPC-nél szerintem jobbnak kéne lennie. Reméljük, hát azért, ha ez az eltelt 6 év, ez Segített valamit a segített fejlesztésben? valamit, igen. Nem csak biztonságosabb lett és jobb fogyasztású, hanem talán jobb is. Azért az 1.8 kompresszor az nem biztos, hogy a fogyasztásáról híres egyéb iránt. Nem. De figyelj, ez a kocsi kompresszortól furra idevaló. Tehát, hogy Igen, akkor azért elindul így egyenesbe, és hogy nyilván nézem. nem abszolút időt várunk tőle, de hogy ezt mindenki egymástól független, aki vezette ezt a kocsit, azok mind azt mondták, hogy úristen, mikor a lap timingba. Ez ilyen menő autó? És nagyon kevés van belőle. Konkrétan azt hiszem az országunk kapott 4 darabot összesen, ha jól emlékszem. Nem tudtam, hogy ennyire menőséggel állunk szemben. Nagyon, úgyhogy úgy gondolkozzá, és neked kell majd kihozni belőle a mi az mást. Hát azért erre nem veszek mérget. Tudod, Kicsit rólja az elejét. lehet, hogy az első gumi már ennyi idő alatt megfárad. Miattunk raktak újat. 50,122. Az nem, majdnem kimondtam azt a szót, amit nem szabadott volna. Az még nem elég jó. Az nem, az sőt, az... Igen, mert ugye a Dodge Hellcat meg az M240 Igen, de az Performance mögé. OPC mögött vagyunk néhány tizeddel. Hát konkrétan 422 6,5 tizeddel. Ajjajjaj, Az nagyon sok. az sok. Az nagyon sok. Meg hát a nem annyira szeretett Hellcat megverte például, tehát Jó, hát ahhoz kár hasonlítani, most az egy... jó. De egy sima Mini Cooper is meg mögöttem Na egy hát ez az, tizeddel. én ezt egy mini Meg egy- John Cooper Works-hoz Hát és hasonlítanám, annak ami még a- nem volt itt mondjuk, de... De annak még közelében sem nagyon lehetne, hogyha a simánál is, a sima is csak egy tizeddel lassabb nála, de fél tizeddel lassabb nála egy 125D. Ajjajjaj, nem János, volt ez olyan nem. acélos. Ez nem. Szerintem egy kicsit alacsony az első gumi, a második martolós volt. Itt nem tudta láttuk. fordulni, igen. Igen. 50,100, tehát hogy egy 6 tizeddel van a OPC mögött, és hát nagyon rossz autók közé került. Kicsit ortolós volt. Minden más rendben van, csak a tortolós. Igen, meg a rajtom ugye az pörögött alatta a kerék, Igen? de Nekünk egy nem ideig tűnt nem nagyon tűnt rossznak. rossznak. hát egy fix fordulattal csak kapartam. Aha. Aztán, És egyébként ide való, kanyarok, stb. igen, meg a sper is dolgozik benne, de lehet más gumit rakni eleve rá, de mondom, szerintem még egy picit lapos is most, hogy így nagyon maga rágyűri. Csabi, egy pontos vezetéssel, hát ha valamit. Megpróbáljuk. Dolgozik a Honítsd sper, meg. úgyhogy bátran Igen? használd. Csak ne erőltesd, mert az Szlovákia ringen se jött be, hogy akkor elmelegszik nagyon hamar ez a gumi. Az Régen van, a hogy egy Astra tized, kupán volt ez a gumi, nem? Ez Igen. a Potenza. Igen. másfél tizeddel van a Hellcat mögött, M240 Performance. Hát, Hát ez nem Nürburgring Edition, bár ugye a GRMN-be bele akarják ezt magyarázni, hogy igen, Master of Nürburgring. mentem a Nürburgring, ja nem. Nem, a Nürburgring mestere, ugye. Ja, Meg Gazoo Racing, aha. és a második. Master of Nürburgring. Aha, ezért ilyen sok komplikált betű van. Értem. Hát, Ugye, nekem a Gazoo Racing elég lett volna, amit szintén nem értek, hogy miért kell így hívni egy Toyota sportcsapatot, de de ott van fejlesztőközpontjuk egyébként. Gazóba? Nem, a azt Nürburgringen. hittem. Azt hittem, hogy ez egy híres japán város Gazoo, Nem. de ezek szerint nem. Vagy lehet, hogy az csak én nem értek. Vagy nem tudjuk, igen, mert hogy egyébként meg Németországban fejlesztenek. Na, és mátolat. Annyira akart, hogy mátolat. Hát figyelj, azért 50-en belülre menjen már be egy ilyen kocsi. Mert Kéne. azért az kínos. Értem, hogy meleg van, de na. Hát az ő rajtjeles se lesz jobb. Nem olyan rossz ez. Ahhoz képest, hogy 210 lóerő, nekem így a mozgása, meg ahogy elhalad, az nem tűnik annyira erőszakosnak. Ugye kompresszoros, tehát igazán a nyomatéka nem olyan de nagy, hogy a turbosoknak általában nagyobb a nyomatéka. Figyelj, túl sok minden. Ez is egy jó autó, nem az hozza azt a Csak érzés. mindannyian annyira el voltatok tőle ájulva, amikor tesztelgettük, hogy én ennél sajnos sokkal többre számítottam. Ja, De biztos nekem rosszak az elvárásaim. én egy féllel többet várnék, de azt meg tudnám autózni második. Hát ő is sem. Igen. Szerintem alacsony az első kerekünk. Nagy. Derek nem váltott nagyon profi. Na nézzük. Időmérés 50,650.
Még féllel rosszabb. Nem is nagyon tudok megszólalni. Majd ő elmondja. Majd ő elmondja, hogy mit gondol, mert ez... Hát akkor maradtunk az 50,100-nál, ami a tied. Főleg így, hogy tudjuk, hogy a Toyota foglalkozott vele, hogy miattunk új gumi, meg betét, tehát hogy kicsit sajnálom, de hát ez van, az óra nem hazudik, akkor nehéz jót mondani. Egy fél másodperccel lassabb, mint a Jani ideje. Nagyon kíváncsiak vagyunk a véleményedre, mert továbbra is azt láttam, hogy nem mozog annyira gyorsan. Fogalmam sincs, hogy mitől lassabb, hogy őszinte legyek. Mert nem volt rossz kör? Nem, igazándiból nem volt rossz kör, úgy nagyon De hiba. neked is azt láttam, hogy gyűrte maga alá. Győri már az elején is gyűrte a gumit. Rajtod jobb volt szerintem, mint a Jani például. Lehet, hogy egy picit túl sokat fékezgettem, mert mindig az volt a kanyar bejáraton az érzésem, hogy túlfékeztem, de belfordítottam, és így is gyűrte maga alá. Tehát úgy... Megmondom, lehet, hogy én is már arra rájöttünk a Szlovákia, nagyon hamar el lett menekíteni az első gumit. Lehet, hogy most várnod kellett volna, hogy menjél vele. Nem tudom, de nem volt benne olyan eszméletlen hiba, ami miatt... Tehát akkor kijelenthetjük, hogy igazándiból épp hogy be lehetne menni 50 alá, hogyha itt körözgetnétek. Mert ugye mindketten 50-es időt mentetek, Jani azt mondja, hogy egy fél gond nélkül van a gumiban, de hogy azért... Hát megmondom őszintén, ez ugye azt mondtátok, ez egy limitált élményautó, Sokkal többre vártam. Hát én ezért nem körözgetnék, tehát nekem akkora élmény nem nyújt, hogy most akkor inkább a MR2-re vegyünk 4 gumit. Azt még azzal körözget az ember, mert egy középmotoros tényleg nagyon jó lehet játszani. Például, ami nagyon nagy hiányosság volt, hogy ezzel mindig, ahogy ő is mondja, hogy ledöltünk az elére, de hátul nem csinált semmit. Csak jön magunk. A Corsa Nürburgringet abban volt jó, hogy folyamatosan mozgott a feneke, ennek meg sem ottan. Ezzel nekem nem lenne olyan nagy élmény itt karistolni, hogy őszinte legyek. Tökéletes. Szerencse, hogy csak 400-at gyártottak Európában, és valószínűleg majdnem mindent eladták, úgyhogy nem lesz ilyen gond. A két autót, ha szeretnénk összehasonlítani, akkor a telemetriából elsősorban az látszik nagyon, hogy az MR2-re szerelt gumik közel sem voltak olyan jók, mint a reális abroncsai. Az MR2 hiába volt könnyű, hiába dicsérték a srácok az egyensúlyát, azért a gyorsulási értékek nem erősek, amiről nyilván leginkább a gumi tehet. Jani éri el 4,9 másodperc alatt a 60-as tempót, míg a nagyobb sebesség szintén Janié 108,6 km/h-val. Ha a két versenyző két körét akarjuk összehasonlítani, akkor nagyon egyforma grafika jön ki. Csabi a második kanyarban és a sikánban veszít. Az összes többi helyen körülbelül ugyanúgy mennek a fiúk, kivételesen a megtett úthozban sincsen drámai különbség. Ha ugyanez az autó jobb gumikkal visszakerülne, valószínűleg ebben is lenne még bőven lehetőség, arról nem is beszélve, hogy a motorja nem túlzott az erőtől. A GRMN esetében Csabi másodiknak indult, és ezt meg is próbálta kihasználni, jól bekezdett, és neki sikerült a jobbik gyorsulás 3,899 másodperccel. Ami a rajtnál jól jött, aztán a kanyarokban mégis lassabb volt. A hosszú egyenesre is lassabban fordult rá, de tovább pörgette az autót, később váltott és ezzel nyert. A sikán előtt azonban hamarabb kezdett el fékezni, ami miatt a magasabb sebességi értékünk 115,1 km/h-val Janié, igaz, Csabi lemaradása csak 200. Utána már újra Csabi tűnt minimálisan gyorsabbnak, de a végén mégis kikapott. Hogyha ide klikkeltek, itt lehet feliratkozni a csatornára, és iratkozzatok is fel, akkor nem maradtok le. Pont Itt valahol ezen a környéken, ide húzod a kurzort, és akkor... Mert akkor nem maradtok le egy lap timingról se, ha pedig ide föntre kattintotok, akkor meg lehet nézni az előző epizódot, amit talán érdemes is megnézni. Köszönjük, hogy megint itt voltatok, és keresetek bennünket mindenféle felületen, média felületeken, social média felületeken, úgyis, mint YouTube, Facebook, Insta. Jövő héten itt leszünk, sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu